Romy Schneider, Györgyi Anna és Karl-Heinz Böhm Rátóti Zoltán főszereplésével bemutatjuk a Sissi, az ifjú császárné című filmet. További magyar hangok: Földi Teri, Vajda László, Tóth Judit, Suka Sándor, Kassai Ilona, Tahi Tóth László, Makkai Sándor, Tilla, Rubold Ödön, Versényi László, Komlós András, Lackovics Géza, Dobránszky Zoltán, Konrád Antal, Szoboszlai Éva, Menszátor Magdolna. Fényképezte Bruno Mondi. Magyar szöveg Liszkai Szilvia. Felvételvezető Vági Tibor. Vágó Ádám Gyöngyi. Rendezőasszisztens Tolnai Zoltán. Hangmérnök Gellén Attila. Gyártásvezető Keglovics Ferenc. Szinkronrendező Aprics László. A szinkron a Vinton Film megbízásából a Rex Film Kft. Stúdiójában készült. Zene Anton Profess. A filmet írta és rendezte Ernst Marischka. Nos, Grünne gróf, Felség? ugye ön is örül, hogy vége az esküvői ünnepségeknek? Örülök, felség. Csak hogy a munka felhalmozódott. Nem sok időn marad a császárnéra. Felség? A miniszter urak megjelentek. Igen, kérhetem őket. Uraim! Excellenciás úr, kérem a jelentését. Felség, a tegnapi minisztertanácsban az első vitapont a felséged által tervezett magyarországi amnestia volt. A minisztertanács, sajnálom, hogy ezt kell mondanom, egyhangúan a rendelkezés ellen foglalt állást. Az okok? A külügyminiszter és a többi miniszterek szerint ez az amnestia újabb, előre nem látható veszélyeket jelentene Ausztria számára. Az sokkal nagyobb veszélyt jelent, ha egy országot ellenségünknek kell tudnunk. Keresztül viszem az amnestiát a minisztertanács akarata ellenére is. Felség, szabadjon! És azonnal közzé kívánom tétetni. Zsófia főhercegné. Hagyjanak magamra Eszterházy Liechtenstein grófnővel. Eszterházy grófnő. Azért tettem meg önt a császárné főudvarhölgyévé, mert mint tudja, bízom önben. Azt kívánom, hogy a legrészletesebben informáljon mindarról, amit ő felséget tesz, nem a kíváncsiság hajt. Meggyőződésem, hogy ő felségének ifjú korára való tekintettel irányításra van szüksége. Mindent el fogok követni, hogy méltónak bizonyuljak a bizalmára, császári fenség. Tud valamit jelenteni? Csak annyit, hogy már megint jött egy újabb papagáj. Főhercegasszony, szeretnék engedélyt kérni öntől, hogy a madarat menadzsériában helyezhessük el. Kibírhatatlanul rikácsol.
Ha a felséges asszony örömét leli ezekben az állatokban, annyit tart belőlük, amennyit tetszik. És ha önt idegesíti a rikácsolás, tömjön vattát a fülébe. Nyissa ki ezt a fiókot. Miféle könyv ez? A felséges asszony naplója. Adja ide. Van még valami jelenteni valója? A felséges asszony panaszkodott a kastélybeli primitív fürdési lehetőségek miatt. Mária Terézia is itt élt és fürdött. Akkor egy véletlenül császárnévá lett kis bajor hercegnőnek is megfelelhet ugyanez. Még valami? A felséges asszony többször érdeklődött, hogy egy bizonyos Bökli ezredes Islből jelentkezette már audienciára. Azt mondta Bökl? Islből? Nem ismerem. Nem? Akkor nézzem meg egy kicsit jobban. Semmi nem tűnik rajtam föl, postamester úr. Talán levágatta a haját? Pillancson lejjebb, postamester úr. Ó, levágatta a bajuszát. Még lejjebb. Bökl, maga ezredes. De ez még semmi, Bécsbe helyeztek. Tényleg, szívből gratulálok. De hát hogyan? Emlékszik arra a gyűrűre, amelyet a császárnétól, akkor még hercegnőtől lefoglaltam? A telegram áraként hagyta itt. Úgy van, igen. Nos, ezt a gyűrűt személyesen nyújtottam át a felséges Ó, asszonynak. miért? Mire a felséges asszony személyesen rendelte el a Bécsbe való áthelyezésemet, ahol képzelje az ő személyes szolgálatára osztottak be az én drága Erzsébetem. A mi Erzsébetünk? Nem, az én Erzsébetem. Barátom, valami szörnyűséges dolog történt velem. Nem mondja, mi történt magával? Képzelje el, beleszerettem a császárnéba. Bökl. Ha rám néz, én mindent elfelejtek. Ha szól hozzám, csak dadogok. Ha rám mosolyog, akkor meg az ájulás környékez. Bökl. A mosolya, ó, az ő mosolya. Szerettem őt. Sosem tanulok meg horvátul. Most mi következik? Még egy nyelvóra, felség. Magyar? Ó, ezt az órát szeretem. Különben is mindent szeretek, ami magyar. Ön is grófnő? Én nem császárné. Ön Magyarországon vesztette el a férjét. Sajnálom, hogy ezzel a kérdéssel fölelevenítettem a fájó emléket. Mit hozott grófnő? Ő császári fensége, Zsófia főhercegné bízott meg azzal, hogy átnyújtson felségednek a spanyol udvari etiket alapszabályait. Kéri, hogy felséget szíveskedjék kívülről megtanulni. 19 oldal. Mit jelent ez? Csak a legmagasabb rangú és lakosztályjogú hölgyek léphetnek be? Mit jelent az, hogy lakosztályjogú? Lakosztályjogú hölgy az, aki a kis bejáratossággal rendelkezőkkel ellentétben a megkapott engedély után megjelenhet a császárné lakosztályában. Pontosan meg van határozva, hogy ki léphet be a császárnéhoz. Összesen 23 úr, akik az ország legrégibb történelmi családjaiból származnak, és az a 229 hölgy, aki nagy bejáratossággal rendelkezik. Jó. Igyekszem megtanulni ezt a bolondságot. Belgárd grófnő? Felség? Kéretem dr. Fákot, hogy végre egy kis friss levegőt szívhassak. Ön tegnap ő felségénél volt audiencián. Igenis, császári fenség. Arckifejezése után ítélve nem örömteli híreket hoz. Attól tartok, császári fenség ugyanannyira meg lesz döbbenve a hírtől, mint én. De a nyelvtant most hagyjuk abba. Ha felséged megengedi, mesélnék egy kicsit a magyar táj szépségeiről. Örömmel hallgatom. Ismét hozott magával képeket? Igen, felség. Most a pusztáról, a végtelen magyar rónaságról, a junyájaival és marhacsordáival. Nagyon szép. Ez pedig a királyvár Budán. Immár
325 esztendeje üresen áll. Vajon mikor költözik bele újra király? Egy király, aki végre elhozza Magyarországnak a szabadságot. Ígérem, minden tőlem telhetőt megteszek, hogy segítsek az országán. Nem tudom miért, de minden más országnál jobban vonz engem a magyar föld, ahol pedig még soha nem jártam. Ezt megérezni, felség. Érzik a magyarok is. Felségedet ugyan még személyesen nem ismerhetik, csak azt tudják önről, amit az újságok írnak. Mégis kérem, felség, higgye el, a magyarok érzik, hogy felséged jó szívvel viseltetik irántuk. Feloldottad Magyarországon a rendkívüli állapotot, és amnesztiát hirdettél? Igen, mama. És ez érvényes Andrássy grófra is? A lázadók vezérére? Természetesen, mama. Nem akarok szomorúságot a birodalmamban, amikor én boldog vagyok. Kérlek, Ferenc, egy birodalom kormányzása nem tűr szentimentalizmust. Megegyeztünk abban, hogy a felkelés csak tökéletes szigorral és keménységgel lehet megtörni. Igen, mama. De kibékülni jósággal lehet. El tudom képzelni, ki befolyásolt téged a döntés meghozatalában. Igaza van, mama. Sisi. És hálás vagyok neki ezért. Kíváncsi vagyok. Ezért is hálás leszel-e neki? Mi ez? A naplója. Hogy kerül önhöz Sisi naplója? Az most mindegy. Nézd csak meg. Nem olvasok bele az engedélye nélkül. Akkor majd én. Hallgass csak meg ezt a verset. Az ifjú tavasz újra árad, friss zölddel díszíti a fát, új dal tanít minden madárnak, szebb szirmot bont minden virág. Kedves vers, mama. De mindez szépség mire nékem, messzi idegen földön itt. Hóni napfényt áhít a szívem, az Izárpartról álmodik. Olvassam tovább? Arra kérem, hagyjon most magamra. Kezdenek elharapózni az új szokások. Ki a következő felségének? Párizsi nagykövetünk. Akkor kérem 2 percig várassa. Igenis, felség. Szervusz, Ferenc. Sisi. Már itt sem vagyok. Csak annyira vágytam utánad. És meg akartam kérdezni, hogy szeretsz-e még. Már nem. És mi az oka? Az, hogy egész nap nem törődsz velem. Ki? Én? Te nem törődsz velem. Mindig az íróasztalodnál ülsz, és uralkodsz. Lassan már elfelejtem, hogy nézel ki. Ezek már nem frissek. Igen, féltékeny vagyok. Féltékeny? Kire? Erre az íróasztalra. A naplóm? Igen, anyám hozta ide. Akkor kivette az íróasztalomból. Azt nem tudom, de én nem nyúltam hozzá. Csodálkoztam volna, ha nem így teszel. Anyám fölolvasta egy versedet. Nagyon kedves vers, csak... Honvágyad van Bajorország után? Igen, ha egyedül vagyok. Sisi, a te hazád most már Ausztria. Tudom, de nem tehetek róla, ha néha Possenhofenbe vágyom. A hegyekbe,
A testvéreimhez, a szüleimhez. Nem értesz meg? De, Sziszi, megértelek. Pedig hidd el, én mindent megtettem. Mindent, hogy az új hazádban boldog légy. És azt hittem, az is vagy. Boldog vagyok, de csak ha te is velem vagy, és az olyan ritkán fordul elő. A párizsi osztrák nagykövet van itt. Kéretem. Az asztalnál találkozunk. Mit csinálsz addig? Várok rád, mint mindig. Talán elmegyek lovagolni. De a vacsora előtt kérlek, gyere be egy kicsit a szobámba. Szeretnék mondani neked valamit. Megyek. Ezredes úr, mondja, mégis hogy képzeli ezt? Idejön Islből, és közli, hogy a császárnéval akar beszélni. Csak úgy ripszropsz, teketória nélkül. Szertartásmester úr, én hivatalosan vagyok itt. Na, mit gondol? Én meg a saját szórakozásomra? Ezredes úr, önnek még tanulnia kell. Eddig katonai szolgálatban állt, ez viszont udvari szolgálat. Itt a legfontosabb az etikett. Úgyhogy először is kihallgatást kell kérnie a császárné őfelségétől. Másodszor is meg kell várnia a választ, hogy őfelsége egyáltalán hajlandó-e fogadni. Harmadszor pedig ön addig vár, amíg én meg nem mondom, hogy ez a kihallgatás őfelségénél fel. Álljon fel. Oh. Elnézést. Forduljon meg. Forduljon meg. Magát én már láttam valahol. Többször, császári fenség. Islben abban az élvezetben, akarom mondani szerencsében. Vagy úgy, már emlékszem. Maga az a szerencsétlen, aki azokat a zavaros jelentéseket adta. Én ezt hogy érti? Szertartásmester úr, magyarázza meg az ezredes úrnak, hogy az udvarnál nem szokás ilyen kérdéseket föltenni. Igenis, császári fenség. Közlöm, hogy a ruhámon áll. Ezredes úr. Jaj, elnézést, császári fenség. Hát bizony, a főhercegnénél nem áll valami jól a szénája. Az övésen állam. De ezredes úr, jegyezze meg, a királyi család tagjait senki sem kritizálhatja. Ez nem kritika volt, hanem megállapítás. Itt az udvarnál megállapításokat se tegyen. Egyáltalán kérem, ne tegyen semmit. Előre látom, önnel még sokszor meggyűlik a bajom. Szóval, hol is álltunk meg az előtt? A fenség szoknyáján. Jaj, nem. Arra gondolok, hogy hol hagytuk abba. Az etikett. Úgy van. Szóval először is kihallgatást kell kérnie ő felségétől. Másodszor is várnia kell, vajon hajlandó-e fogadni ő felsége. Harmadszor pedig arra kell várnia, amíg én megmondom, melyik az az időpont, amelyben ő felsége... Ne féljen, nem történik meg még egyszer. Ő felsége. Ő felsége. Örülök, hogy ilyen hamar teljesült az a kívánságom, hogy ön a közelemben legyen. Felség, szabad legyen megmondanom, hogy... Igen? Én... Nos, mit akart mondani? Kiröpült a fejemből. Tudom már. Szabad legyen megmondanom, hogy a felséges asszonynak nem lesz hűségesebb szolgálója csekélységemnél. Erről meg vagyok győződve. Jaj, nekem... Mi a baj, ezredes úr? Szertartásmester úr, egy pohár vizet... Na hát, csak nem ez rossz. A mosoly. Ez a mosoly. Miféle mosoly? A mosolya. Az én mosolyom? Igen, de hogy a császárné mosolya. Na, mi van? Rossz kedvű az asszonykám? Egyrészt nem vagyok az asszonykád.
Másrészt kitűnő a kedvem. Kérlek, mit mondtál? Hogy kitűnő a kedvem. Na bravo! Jó reggelt, grófnő! Tudni szeretném, a felséges asszony hozzákezdett már az udvari etikett tanulmányozásához? Még nem, császári fenség. A felséges asszony kilovagolt. Sejtettem. A lovakat mindennél többre tartja. Hát, Zsófi, ha engem kérdezel, én is. Úgy, és most megyek a Práterba. Jó, menj csak. Isten veled. Viszontlátásra. Na, mi lesz már? Ó, ja, igen. Jó reggelt, kedves papa! Szép jó reggelt kívánok! Hallottam, hogy a Práterban vagy, és gondoltam, hogy én is eljövök. Jól tetted. Na és hogy vagy? Köszönöm, igazán nagyon jól. De nem kell úgy kiabálnod, minden szót hallok. És mióta? Jó a fülem, de csak azt hallom meg, amit akarok. Tudod, ez nagyon praktikus. Ha valamit nem akarok meghallani, nem hallom meg. Akkor elismétlik egyszer, kétszer, háromszor, negyedszerre már annyira unják, hogy megspórolhatom a választ. Na hát csudapofa vagy. De nagyon kérlek, ez maradjon kettőnk közt. Ezt megígérhetem. Na bravo! Viszontlátásra! Viszontlátásra, felség! Hogy, mit mondott? A felséges asszony vásárolni volt? Igen, császári fenség. A Kolmárktól járt. És honnan tudja? A kocsistól. Mesélte, hogy ő felsége alig tudott visszajutni a hintóhoz, és a nagy tömeg lelkesedésében elszakította ő felsége ruháját. Hihetetlen. Sziszi, Igen. Hát már kész vagy? siettem. Kíváncsi voltam, mi fontosat akarsz mondani. Igen. Meg akartalak kérdezni, hogy tudod-e, új papagájunk van. Ó, a vörös? Az. És kitől kaptuk? Mária nénémtől. Azt is meg akartam kérdezni, hogy tudod-e, milyen nap van ma? Ma? Csütörtök. Hát persze. Nagyon sok a dolgod. De ezt hogy felejtetted el? Ma vagyunk 4 hetes házasok. Komolyan? Már ennyire régen? Igen. Egy kis nászajándék. Remélem örülsz neki. Igazán kedves tőled, hogy gondoltál rá. Egy boltban találtam rá a Kolmárkton. Te voltál a Kolmárkton? Igen, képzeld, alig tudtam hazajönni. A bécsiek milyen kedvesek, örömükben elszakították a ruhámat. Széttépték. Nézd, milyen gyönyörű apró festmények. Igen. Ez a várkapu, ez Luxemburg és egy tájkép. Elragadó. Csodálatosan megfestett képek, ezek a parányi figurák. Nézd, milyen szépek a fák. Aha. Na és ez mi? Ez a Weilburg Badenben. Mi ez? Ez az én nászajándékom. Hát mégsem felejtetted el? Minden percemet boldoggá teszed, és ezt nem felejthetem el. Soha. Én is nagyon boldog vagyok. Hát, sajnos most mennünk kell. Várnak a vendégek. Ezt pedig később elviszem. Hát ez meg micsoda? Ó, ez az én müncheni söröm.
És a disznócsülök. Csak egy kis meglepetés tőlem, kedves mama. Ferenc, hogy te milyen kedves vagy. Mióta vágyom már rá. Mama, nem iszik egy kis sört? Nem. Inkább Aldrián vizet. Na és te, papa? Tessék? Azt kérdeztem, papa, hogy kérsz egy kis sört. Hát persze. Ferenc? Megkóstolom. Eminenciás uram? Szívesen, felség. Tehát a többség a sör mellett dönt. Kíváncsi vagyok, hogy ízlik a sör. Hát még én. Csodálatos, nagyon finom a csülök. Na bravo! Prosit. Prosit! Prosit. Ez finom volt. Tényleg nem rossz. Ferenc Károly. Na bravo! Remélem, kedves Ferenc, hogy ez csak egy egyszeri meglepetés volt. Nem szeretném, ha Schönbrunn kastélya és az udvar egy bajor sörözővé változna. Hát persze, kedves mama. Miksa! Igen? Levél Sziszitől. Tényleg? Igen. Mit ír? Nem tudom, még nem olvastam. Egy pillanat. Kedves szüleim, ma hosszú-hosszú idő után először ettem csülköt, és ittam finom müncheni sört. Pompás volt. Meghiszem azt. Persze, azonnal a papusra gondoltam. Na persze. Napról napra egyre jobban vágyom utánatok és a hegyek után. Itt megvan mindenem, és még sincs semmi. Ezt előre láttam, aranykalitkában él. De vajon boldog-e így? Lényeg az, hogy Ferencet szereti. Igen, nagyon. Azt írja, Ferenc kiolvassa a szememből a kívánságaimat, és a tenyerén hordoz. Ne így áll olyan sokat. Te aztán nem hordozol a tenyereden. Mindig csak pörölsz vele. Ugyan már. Tudod, Ludovika, én azt hiszem, ez a sors keze. No, nem az, hogy szeretem a sört, hanem hogy a Mississink császárné lett. A világon semmi nem történik hiába. Valószínűleg missziót kell teljesítenie. Ki következik az audiencián? Andrássy Gyula gróf. Kérhetem a grófot. Andrássy Gyula gróf. Andrássy Gyula gróf. Gróf úr, nagyon örülök, hogy Bécsben üdvözölhetem. Lépjen közelebb. Felség. A száműzetésből való hazatérésem után az első utam önhöz vezetett, hogy köszönetet mondjak felségednek azért, amit Magyarországért tett. Álljon fel, Andrássy gróf. Az amnesztiát a császár rendelte el. Neki kell megköszönnie. Nem az amnesztiáról beszélek, felség. Az amnestia nem támaszthat föl senkit, és nem nyújt vigaszt a gyászoló családoknak. De egy olyan szív, amely a nemzetért dobog, sok mindent jóvá tehet. És ezért a szeretetért akarok köszönetet mondani felségednek. A jövőben is mindent elkövetek, hogy Magyarország és Ausztria, így a császár is közelebb kerüljenek egymáshoz, hogy az önök országának is egyenlő jogai legyenek. Hogy a szó egyenlőség többé ne lehessen csupán üres frázis. Éppen ezért önt és száműzetésből hazatért társait hölgyeikkel együtt meghívom a következő bárra. Ekkor szeretnénk megünnepelni az órát,
amely szíveinket közel hozta egymáshoz. Ez felháborító. Hogy mi történt? Fel vagyok háborodva. Na de mi miatt? Hogy Erzsébet ide engedi az ellenségeinket. Élükön Andrássy gróffal, a főkolompossal. Hogyan megy már? Én még mindig nem tudom elfelejteni, hogy magyar volt, aki Ferencre emelte a tőrét. És most itt van, kiszolgáltatva nekik. Császári fenség, Andrássy Gyula gróf kéri a kegyet, hogy bemutatkozhassék önnek. Na bravo! Nincs okom rá, hogy kezet nyújtsak egy lázadónak, még ha az amnestia el is törölte a büntetését. Császári fenség, hogy mondja meg ezt a grófnak? Németül vagy magyarul, nekem mindegy. Kár, hogy vége a valcernak. Át kell, hogy engedjelek a többieknek. Uraim! A főhercegasszony megsértett mindannyiunkat, amennyiben az amnestiát formaságnak tekinti, és minket ellenségnek. Felfoghatatlan. Az a véleményem, hogy demonstratíve hagyjuk el a vált. Tökéletesen osztom a véleményet. Ezt nem tehetitek. Ti a császári pár vendégei vagytok, nem a főhercegasszonyé. Az teljesen mindegy. Akkor sem tűrhetünk el ilyen sértést. Kérlek, szólj a hölgyeknek. Azonnal. Igazán sajnálom. Gyula! Szíveskedik felséget szerkült tartani? Igen. Hol vannak a többiek? Nem tudom. Ott már jönnek. Felség, alázatosan kérem a bocsánatát, amiért megszólítom felségedet. Mondja, mi történt? Zsófia főhercegasszony a magyar vendégeket megbántotta, ezért ők demonstratíve el akarják hagyni a bált. Na és mi van most? Nem tudom, én... Zsófia főhercegné megsértett minket. Andrássy azt akarja, hogy hagyjuk el a bált. Felség, ez a kivonulás egyet jelentene az új baráti kapcsolatok megszakadásával. Igen, de hogy lehetne megakadályozni? Hagyjon kérem most magamra. Felség. Mi a baj, Sisi? Miért vagy olyan sápadt? Kérlek, bocsáss meg, hogy most olyat teszek, ami ellenkezik a spanyol etikettel, de érted és a birodalomért teszem. Mit akarsz tenni? De hiszen ez lehetetlen, grófnő. Én is tudom, de ez a felséges asszony kifejezett kívánsága. Igenis. Hölgyeim és uraim! Legfelsőbb parancsra hölgy válasz! Hölgy válasz. Ezt te rendelted el, Ferenc? Nem, én. Ezredes úr, adja át Andrássy grófnak a táncra való felkérésemet. Igenis, felség. Hát ez hallatlan. Együtt vannak a magyarok? Igen, de nem kellene elbúcsúzni ő felségétől. Nem.
Nem köszönünk el. Nem, azt nem lehet. Mégiscsak el kellene búcsúzkodni tőle. Igen, az lenne a legjobb. Nem. Ha Andrási azt mondja, hogy megyünk, akkor megyünk. Menjünk. Bocsánat, elnézést kérek, Andrási gróf. A felséges asszony kéreti a következő táncra. Azt hiszem, a császárné kegye nagyobb, mint Zsófia főhercegasszony sértése. Maradnunk kell. Károly grófnő, kérje föl táncra ő felségét. Szívesen. Oda vezethetem a felséges asszonyhoz? Igen, kérem. Ferenc, te nem mondasz semmit? Bár nem ismerem az okot, mama, amely Sziszit erre a lépésre indította. De természetesen azonosítom magam mindazzal, amit ő tesz. Felség, szabad egy táncra? Szívesen. Számomra ennek a bálnak vége van. Na de miért? Jóságos ég! Mi történt? Merény lett? A császárné elájult. Mi? Nos, mit mond az orvos? Nem tudunk semmit. Még bent van nála. De hát mi lehetett az oka? A felséges asszony biztos leesett a lóról. Azt láttuk volna. Mindig ő felsége közelében voltak. Mikor a császárné a práterbe ment, maga nem volt ott. Azt hiszem, Vakbél, a császárné már többször panaszkodott fájdalmak. Meg vagyok győződve, hogy a Zsófia főhercegnével való vita okozta. Nem kellene értesíteni ő felségét, hogy az orvos még mindig bent van? Nem. Ő felségét pillanatnyilag nem lehet zavarni. Épp az orosz követ van nála audiencián. A császár nehéz döntések előtt áll, amelyek még háborút is jelenthetnek. Az orvos még vizsgálja a felséges asszony? Igen, császári fenség. Igen. Nagyon beteg vagyok, doktor úr. Azt hiszem, nem. Csak a lovaglás. A lovaglást, felség, el kéne hagynia egy időre. Nagy áldozat. Pedig meg kell tennie, felség. Olyan sokat ártott. Ártani? No, nem. Hát akkor mi bajom van? Felséget gyermeket vár. Nem. De, felség. Doktor úr! Doktor úr! Istenem, de boldog vagyok. Még ilyet. Na hát mit jelentsen ez? Ferenc, azonnal mondanunk kell valamit. Elnézést, uraim. Sziszi, hát mi történt? Képzeld, Igen? gyerekünk lesz. Sziszi, ez igaz? Igen, Ez tényleg igaz? De tegyél le. Sziszi. Ne szoríts! Nem szabad. Most nagyon óvatosnak kell lennünk. Miksa! Igen? Nagy újság van. És pedig? És milyen szép újság. Na hát mi történt? Bécsből
Sziszitől? Sziszitől? Na? Na? Sziszinek gyereke lesz. Igen, gratulálok. Nagypapa leszel. Ludovika! Igen, tessék. Mami, igaz, amit Tomás mesélt? Mit? Hogy a gólya tavasszal meglátogatja Sziszit. Na hát, hogy ez a Tomás mindig mindent kikotyog. Igen, gyerekek. Ha Isten is úgy akarja, tavasszal nagybácsik és nagynénik lesztek. Hurrá, nagybácsi leszek! Én meg nagynéni. Ennyi, hurrá! Te is! Fenséges úr, engedje meg, hogy kifejezzem jó kívánságaimat. Köszönöm. De most hozzon gyorsan egy üveg pezsgőt, meg kell öntözni ezt az örömhírt. Igenis, fenséges úr. Na most már vége, gyerünk aludni, Tomás! De, és vigye magával a nagynéniket és a nagybácsikat. Holnap is nap lesz. Gyere, Gatti Jó nagybácsi. éjszakát! Csókolom, mama. Remélem, egy kis trónörökös lesz. Olyan lesz, mint Sziszi volt, én inkább kislányt szeretnék. De igen, de Ferenc biztosan nem. Jaj, de boldog vagyok. Igen, látod, ezek a boldog napok az életben. De ezek ugyanakkor azt súgják az ember fülébe, hogy öregszik. Ha? És mégis, olyan, mintha csak tegnap lett volna az a szenteste, amikor megkaptam tőled a legszebb ajándékot. Sziszit. Ugye milyen tündér volt? Nagyon büszke voltam a Jézuskámra. Én is. És most nem sokára ő is büszke anya lesz. Fiunk született. Egy kis hercegnő. Olyan boldog vagyok. Annyira boldog. Hát még milyen boldog lennék, ha egy kis trónörökös lett volna. Alig várom már, hogy láthassam. Hát még én. Most hallottam valamit. Igen, kedvesem. Itt hozom nektek a legifjabb hercegnőt. Ó, Istenem! Ó. Pont, mint Sziszi. A szeme, a haja épp olyan. Miksa, mutasd már nekem is, jó? Mutasd, gyere, add ide. Egy pillanat. Jó, A füle is Sziszié. Jaj, Mind a kettő. Miksa, megörítesz. Mutasd már. Jó. Hallod? De Add csak ide egy nekem. percre, aztán még jobban meg kell néznem. Na hát, milyen aranyos, nézd csak az orrocskáját. És a pofia? Éppen olyan, mint Sziszié. A pofia? Na és hogy fogják hívni a kis hercegnőt? Természetesen Sziszinek. Nem. Ferenc József és én már előre elhatároztuk, hogy ha fiú lesz a gyermek, akkor a Rudolf nevet kapja. És hogyha kislány lesz, amitől én sajnos tartottam, akkor Zsófiának nevezzük. Remélem nincs kifogásod, hogy nem Ludovikának kereszteljük. Nekem? Dehogy. A Ludovika igazán nem olyan szép név. Hát mit tagadás, a Zsófia sem. Hogy milyen igaza van? Te mióta hallasz ilyen jól? Én? Mi? Hát Miksa öcsém szájáról olvastam le. Különös. Kedves gyerekek, kis unokahugotokat ma megkeresztelték, és a Zsófia, Anasztázia, Amália, Erzsébet, Franciska, Stefánia, Karolina, Mária nevet kapta. Ennyi neve van. Igen, igen. És ezt mind meg kell jegyezni. Nem mindet, csak a Zsófiát. Mondd, Tomás, nagyon megcsípte a gólya szegény kis Zsófit. Igen, igen, de ő nem érzett semmit. Emlékszem, mikor én születtem, én sem éreztem semmit. De én igen. Persze, Hát persze. Néhány nap múlva a papával együtt ismét veletek leszünk, és már előre örülünk a viszontlátásnak. Addig is játszunk indiánosdit. Jó, gyerünk, menjünk, jó, gyerünk!
Grófnő. Hát nem bájos. Elragadó. Felséges asszony, indulnunk kell a gyermekotthonba. Igen, megyek már. A császárné! A császárné! Jó napot! Üdvözlöm, főnök. Felség. Ez aztán a hangos üdvözlés. Igen, valóban elég hangos. Milyen idősek a védencei? Hát ez különböző, felség. 2 és 7 hónap közöttiek. Á, hisz ez egy kislány. Milyen aranyos. Mennyi a súlya? 5000 gramm, felség. Sokkal nehezebb, mint az enyém, de az enyém még nincs ennyi idős. Ó, szegényke éhes, biztosan tejet akar. De felség, éppen most evett. Ó, igen? Igen. Parancsoljon, felség. Köszönöm, de csak szórakozásból sír. Vagy úgy. Jó van. Te kislány vagy? Nem, mert tudja, hogy fiú. Te meg álmodj szépeket. Na és te? Ízlik az ujjad? Nézzék, milyen édes arca van. Igen, édes. Ó, hát rossz kedve van. Hogy hívják őt? Éva. Éva? Igen. Kár, hogy a császár nincs itt. Ő is úgy szereti a gyerekeket. Sisi, Hol talállak meg az íróasztalodnál? merre jártál? Egy csecsemő otthonban voltam. Szép volt? Jaj, csodás. Ezek a pici gyerekek egyik aranyosabb, mint a másik. Ekkora volt az egyik. Na jó, ekkora. De egyik se volt olyan szép, mint a miénk. Ez magától értetődő. És milyen az otthon? Tiszta és rendes, csak lehetne barátságosabb. Tudod, Ferenc, az ilyen házakba sok fény és napsütés kell. Igazad van. Elrendelem, hogy a jövőben ezt vegyék figyelembe. Gyere, látogassuk meg a mi kicsinket. Jó. Menjünk. Ne csapj rá, mert lehet, hogy alszik. Pssz. Eltűnt a bölcső. Hol a gyerekem? Mi történik itt? Sisi, nem tudtam, hogy a mama már átköltöztette. Ma este akartam megmondani. Anyám elhatározta, hogy átveszi a gyerekünk nevelését, és a gyerekszoba a kastély másik részében. Az ő lakosztálya mellett lesz. Hogy juthat ilyesmi az anyád eszébe? Én is tudok gondoskodni a gyerekről. Anyámtól tanultam, és ő 8 gyereket nevelt föl. Mama nem akart megbántani téged. Én meg különösen nem, ezt te is tudod. Talán helytelen volt, hogy nem szóltam neked előre. Fogadásokra kell járnunk, utaznunk kell. Nem lenne időd a gyerekre. A gyerekemre mindig lesz időm. Több, mint a fogadásokra és utazásokra. Nem hagyom elvenni a gyerekemet. De hát senki nem akarja elvenni tőle. Már el is vették. Hová mész, Sisi? A gyerekemért. Sisi! Hol a gyerekem? A szobájában mellettünk. De most nem mehetsz be, mert alszik. Azt akarom, hogy a gyerekszobát helyezzék vissza oda, ahol volt. A gyermekemet pedig magammal viszem. Megmondtam, hogy most nem mehetsz be oda. A gyerek alszik. Az én karomban nem fog fölébredni. Kérem, álljon félre az útból. A gyerek az én felügyeletem alatt áll. Én vagyok az anyja! Te magad is gyerek vagy még. Ezért légy szíves a gyerek nevelését nekem átadni.
Abból nem kérek. Eszemben sincs a gyerekem nevelését másnak átadni. Úgy nevelem a gyerekemet, ahogy nekem tetszik. Utoljára kérem, engedjen a gyerekemhez! Sisi, nyugodj meg. A mama csak jót akar. Szóval az anyád oldalára állsz? Ellenem? Megszoktam, hogy józanul nézzem a dolgokat. Szeretném tudni, ellenzed-e, hogy én neveljem a gyerekünket? Már elmondtam az okokat, amelyek ellene szólnak. Akkor tudom, mit kell tennem. Sisi, ne menj el! Ezredes úr, Felség? fogasson be azonnal, elutazom. Maga pedig elkísér, és Belgárd grófnő, más senki. Parancsára, felség. Mit akar? Császári fenség, én fel vagyok dúlva. A felséges asszony elutazott. Tudjuk hová? Nem császári fenség. Ő felségétől elbúcsúzott a császárné? Nem császári fenség. Értesítsem ő felségét az utazásról? Nem. Én értesítem. Talán mégsem volt igazunk. Mégis Sisinél kellett volna hagynunk a kicsit. Egy ilyen meggondolatlan Csitrinél, aki se szó, se beszéd elutazik? Aki hisztériázik, mint egy közönséges polgárasszony? Én óvtalak ettől a házasságtól. Kérem, tartózkodjék az efféle megjegyzésektől. Szóval most ellenem fordulsz. Mert úgy tűnik, elfelejti, hogy Sisivel nagyon boldogan élünk. És nélküle nem tudom elképzelni az életet. Gyorsan, postamester! Telegrafálunk. Megint Islben van. Igen, átutazóban. Nem hall itt bennünket senki? Ki hallana? Nincs itt senki. És ott benn ki van? Senki. Ahogy megérkezik, felfordulást csinál. Én, aki államügyekben utazom? Az egészen más. Hogy kell egy császárnak telegrafálni? Kinek akar telegrafálni? Ne kérdezzen annyit, hanem telegrafáljon. Ő felségének, Ausztria császárának. Tisztelt felség. Nem, ez nem jó, vissza, hanem a kancellári hivatalnak ő felsége kezéhez. Ez lesz jó. Azt ne telegrafálja, hogy ez lesz jó, az nem kell. Na, jó van. Együtt utazom ő felségével, az úti célunk... Nem, hagyjában, vissza. Teljesen megbolondít. Maga engem. Kérem, telegrafáljon végre. A felséges asszony elutazott, és az úti célja, igen. Postenhofen. De olyan hangos, jó. Ez Sisi! Jaj, mennyire örülök neked! Üdvözlöm, grófnő! Üdvözlöm, ezredes úr! Wartburga! Gyorsan! A császárné! Úgy örülök neked. De miért nem hoztad el a kicsit is? Neki még túl hosszú lett volna az utazás. Igen, ez igaz. És Ferenc, ő miért nem kísért el téged? Nagyon sok munkája van. Sokszor egész nap nem látom. Olyan boldog vagyok, hogy itt lehetek. Itt szinte kicserélődöm. Papus hol van? Az erdőbe ment a gyerekekkel. Jaj, el sem merem hinni, hogy itt vagy. Na gyere, helyezd magad kényelembe. Jó. A Szepi! Ide néz, ki van itt. Szepi, te! Milyen jó mindent viszont látni. És Neni hol van? Mária néninél, Potsdamban. Akkor alhatok a szobájában? De miért nem a tiédben? Még megvan a szobám. Ugyan, Sisi, minden úgy van, ahogyan volt. Gyere.
Ilyennek képzeltem a kastélyt, amelyben császárnénk felnevelkedett. Pont ilyennek. Istenem, itt minden olyan, mint volt. Igen. Még friss virág is van. Mindig hozok ide is. És itt a könyvem, amit utoljára olvastam. Még jól emlékszem rá. És itt van, amit fölvehetsz. Tessék. Jaj, a kedvenc ruhám. A rendetlenség se változott. Tudod, drágám, mindent úgy hagytam, ahogy volt. És ha bejövök a szobádba, mert minden nap bejövök, úgy érzem, hogy még itt vagy velünk. Mami, nem is sejted, mennyire boldoggá teszi az embert, ha tudja, hogy szeretik. Édes Sziszi, hisz téged szeret mindenki. És ami a legfontosabb, Ferenc is. Nem azt írtad, hogy a tenyerén hordoz? Igen, és kiolvassa a szememből a kívánságaimat. Na és milyen Zsófia nénéd? Jobban megértitek egymást? Nagyon megkértem, hogy legyen hozzád kedves. Igen, persze, sokkal jobban megértjük egymást. Na, hál' Istennek, nem is hiszed, milyen boldogan hallom ezt. Nagyon nehezen viselném, ha nem így volna. Most pedig vedd föl a régi ruhád, jó? Szeretnélek úgy látni, ahogy régen szaladgáltál, mielőtt Ausztria császárnéja lettél. A podgyász a szobában van, ezredes úr. Köszönöm szépen. Gakl, fújj egyet a kürdbe, hogy hallják, milyen éhesek vagyunk. Ez Miksa herceg és a gyerekek. Jó! Az édesapja. Az ő hangját hallottam. Hol lehetnek? Á, ott jönnek! Papus! Sziszi! Sziszi! Hurrá! Szervusztok! És a kis Zsófika? Nincs ott, nem hoztam. Nem hoztad el? Ez aztán a kedves meglepetés. Én is örülök, hogy megint itthon vagyok. Visszakaptuk a testvéreteket. Igen. Nézd, Miksa, még jó neki a dirnő. Igen, igen. Nem is úgy néz ki, mint Ausztria császárnéja, hanem mint az én kis Sziszim. Na, gyere, mutatok valamit. Mama! Igen, édes? Miért nem hozta magával Sziszi az unokahúgunkat? Jó. Én már annyira szeretném megismerni. De hát hogy képzelitek, hiszen még ilyen kicsi, olyan pici, hogy még járni sem tud. Na és? Az nem baj. Én cipeltem volna. Igen, persze, te hős vagy, na, de előbb meg kell lenned a gombócot. Na, gyertek ebédelni! Itt az összes madaram. De hát elengedtem őket, mielőtt Bécsbe mentem. Igen, de visszajöttek, mert itt jó soruk van. És ki eteti őket? Hát én. Gondolod, hogy engedném, hogy más etesse a madaraidat? Tudod, ki jött még vissza? Az őzikéd. Xavér? Igen, de amikor látta, hogy nem vagy itt, rögtön vissza is ment az erdőbe. De Sziszi, mi a baj? Egészen megváltoztál. Nincs semmi bajom. El tudom képzelni, mi hiányzik neked. A hegyeink, az erdő, igaz? Talán. Akkor jól tetted, hogy hazajöttél. Volna kedved Fajtkakasra jönni? Hát persze. 8 is van itt a környéken. Igen? Te nehogy megint tüsszögni kezdj, ha lőni akarok. Nehogy úgy járjak, mint Ferenc a szarvassal. Hát elmeséltem. Örökre elijesztetted. Igen, tudom. Szóval megígérem, hogy biztos nem fogok tüszögni. Igazam volt. Sziszi Possenhofenbe ment. Na szép, hát majd visszajön. Soha. Elég jól ismerem. Érte megyek. Na de Ferenc, most nem utazhatsz el csak úgy, épp most, amikor olyan fontos döntéseket kell hoznod. Nekem nincs fontosabb Sziszinél. Visszahozom, de abban biztos lehet, mama, hogy jól megmosom a fejét. Emlékszel, hogy vadászunk Fajtkakasra? Igen, persze. Ha dürrög, egy pár lépés közelebb menni. Olyankor se lát, se hal. Ha abba hagyja megállni, mint a cövek. És becsukni a szemet, hogy ne lássa a fehérjét. Helyes.
is tüsztentettem. Csak így csináltam. Na jó, veled sem megyek többé vadászni. Az egyszer biztos. Ne haragudj, papus. Olyan szép volt. Hadd dűrögjön tovább. Na jó, dűrögjön csak tovább. Jaj, papus, de jó, hogy megint együtt sétálunk az erdőben. Tudod, sokszor eszembe jut, mit mondtál egyszer egy szarvaslesen. Ha szomorú vagy, menj ki egy közeli erdőbe. Miért? Szomorú vagy? Nagyon, papus. Mi a baj? Gyorsan mondd el. Önts ki a szíved. Én most nem látogatóba jöttem, hanem megszöktem Bécsből. Az Isten szerelmére. De hát miért? Azért, mert nem bírtam tovább. Zsófia néni kínozott. És végül még a gyerekemet is elvette. Ugye azt tudod, hogy én mindig melletted állok. De nem volt helyes, hogy ezt tetted. Te vagy Ausztria császárnéja. Nem hagyhatod el az országod. És a mama mit szólt hozzá? Ő nem tud semmit. Annyira örült, hogy hazajöttem. Egyszerűen nem volt szívem elmondani neki. Te se szólj semmit. Talán minden rendbe jön, és csak feleslegesen izgatná magát. Jó, ha akarod, nem mondok neki semmit. Mondja csak, Thomas, mi is volt az, amit a kisasszony olyan szívesen, még mindig kisasszonyt mondok, amit a császárné olyan szívesen evett? Szalonnás knédli. Szalonnás knédli, tényleg. Én magam csinálok neki. Igen, felséges asszonyom. Senki sem tudja olyan jól elkészíteni, mint asszonyom. Igaz? Mondja meg Walpurgának, hogy készítsen elő mindent. Igenis, jó? felséges asszony. Szervusz, Miksa. Szervusz, Ludovika. Neked mi bajod? Nekem semmi. De valami van. Na mondd csak, miért lógatod az orrod? De hát nem lógatom az orrom. Vagy úgy. Na jó, ne vágj már ilyen morcos képet. Mindent tudok, Sziszi elmesélte az egészet. Mit meséltél, Sziszi? A fajt kakast. Á, igen. Ugyan már, Miksa, ne is törődj vele. Vagy van még valami? Ismerlek, valami bajod van. Tudom, hogy nyomaszt valami. De hát mi nyomasztana? Na legfeljebb a knédli, amit tegnap este ettem. A knédli. Fenséges úr, asszonyom, Ausztria császára van itt. A császár? Na, még ilyet. Ajaj, inkább fogad, te nekem át kell öltöznöm. Ugyan, máskor nem csinálsz ilyen faxnikat. Majd később elmondom. Hogy te milyen furcsa vagy ma. Kész csókom, kedves néni. Ferenc, micsoda öröm. Először Sziszi, aztán te, Tom. Sajnos nem tudtam előre bejelentkezni, de biztosan számítottál jöttömre. Nem számítottam rá. Sziszi azt mondta, tele vagy munkával, és nem tudsz eljönni. Igen, ez igaz, de egy kínos ügy tisztázása mindennél fontosabb. Miféle kínos ügy? Hát, hogy Sziszi úgymond megszökött. Megszökött? Ezek szerint nem beszélt róla? Egy szót se szólt. De hát miért szökött meg? Hát a régi történet. Nem jönnek ki anyámmal. Igen, anyám sokszor igazságtalan vele. De ez még nem lehet ok arra, hogy szó nélkül elhagyja az országot. Természetesen. Ebben tökéletesen igazad van. De hát mi volt az oka, a közvetlen oka az elutazásának? Az, hogy beleegyezésemet adtam ahhoz, hogy anyám vegye át a gyerek nevelését.
Mit csináltál? Véleményünk szerint ez volt az egyetlen helyes megoldás. Elvettétek Sissitől a gyermekét? Áthelyeztük a gyerekszobát. És akkor még csodálkoztok azon, hogy megszökik? Sisinek gondolnia kellett volna a császári ház tekintélyére. Itt nem a császári ház tekintélyéről van szó. Itt egyedül arról van szó, hogy egy anyától elveszik a gyermekét. Én és minden más nő, akinek van egy kis szíve, ugyanúgy cselekedett volna. Te talán ezt nem érted, mert férfi vagy. De azt hiszem, minden anya Sisivel értett volna egyet. Honnan tudta, hogy itt vagyok? Öntől, grófnő? Nem, felség. Bökl ezredestől. Ő telegrafált Bécsbe. Na, de ilyet. Nagyon jól tette. Ha Ferenc nem tudta volna, hol vagy, nem tudott volna utánad jönni. Utánad jött, és ezzel elismerte, hogy nem volt igaza. Ezért legyél hozzá kedves. Én kedves? Ellenkezőleg. Most majd megmondom neki, amit Bécsben le kellett nyelnem. Csak akkor nyerheted vissza Sisit, ha nem teszel neki szemrehányást. Sajnálom, de ezt nem ígérhetem meg. Egyenesen a szemébe mondom... Jön. Szerbusz. Olyan boldog vagyok, hogy megint velem vagy. Hogy van a kislányunk? Nagyon jól. Hízott valamennyit? 200 grammot. És bírja a tejet? Igen, kitűnően. Tudom, hogy nagy bánatot okoztam neked. Nagyon sajnálom. Én is. Olyan buta voltam. De megint minden jó lesz. Igen. Minden úgy történik, ahogy te akarod. Nem, ahogy te akarod. Maga telegrafált? Igenis. Nagyszerű tett volt. Igen? Majdnem történelmi tett. Történelmi? Igen. Történelmi tett? Nem megyünk vissza Bécsbe. Nem? Hát hová? Itt az ideje, hogy megismerd a hazádat. Karintia, Steiermark, és hogy ne legyen honvágyad az itteni hegyek után. Megmutatom a miénket. Jó, nagyon jó. És tudod, hol kezdjük? Hol? Tirolban. Ez csodálatos. Gyönyörű itt. Még sose láttam ilyen szép. Ugye, hogy csodálatos? A felhők alatt ott lenn van Innsbruck. És ott a nagy hegy fölött. Egy héja. Miért kell nekem szamáron menni a hegyre? Mert nagyon elfáradnál. Hogy én? Tudod, micsoda túrákat tettünk gyerekkorunkban a papussal? Mindig azt mondta, vegyetek példát a zergéről. Egy hegy sem lehet túl magas, egy ösvény se túl keskeny. Látod ott fenn azt a keresztet? Igen. Akkor figyelj. Mutatok valamit. Sisi, gyere vissza! Óvatosan, felség! Jó, jó. Jaj, óvatosan, felség! Ha-ho! Micsoda fene gyerek? Akarom mondani, fene felség. Felségesen mászik. Nézd, ott vannak az ergék! Én is megyek! Jó. Az ördögben most ő is fölmászik. Majdnem olyan jól mászol, mint én. Hol vannak az ergék? Ott, látod? Igen. Ott egy pár gyönyörű bak. Nézd a gidát. De kár, hogy elmennek. Ott egy havasi gyopár. Ott. Látod, azon a sziklán. Várj, elhozom neked. Várj csak. Nem, ne menj, ez túl veszélyes.
Vigyázz! Most meg mit csinál? Havasi gyopárt akar szedni, mint a gyerekek. Vigyázz! A pokolba! Jaj, fent van még? Egyelőre igen. Megvan! Igen, megyek már! Hú, de féltem. Köszönöm. Az az érzésem, hogy zivatar jön. De hát egészen kék az ég. A vihar így gyorsan jön. A hegyen látni, milyen gyorsan mennek a felhők. Mondják csak! Van itt a közelben fogadó? Igenis van, felség, de a tulajdonos boldogtalan lesz. Biztosan csinált volna valami pazarlakomát, ha tudta volna, hogy felséged megtiszteli. Akkor nem mondjuk meg, kik vagyunk. És azt tesszük, ami van. Igenis, felség! Was raschelt, was pumpert im Stroh, drei Publiken Mais und da hatschert der Floh. Der Pudel, der wackelt beim Schwurf hin und her, der Schwurf kommt das nicht, denn der Pudel ist... Ilyen fogadókba laktunk, ha hosszabb kirándulásokat tettünk. És citeráztam is, de nem ilyen hamisan, mint ő. Tessék. Figyelj, mindjárt megint elvéti. Oh, hallottad? Nem. Arról sem ebbe az időbe. Ez nagyszerűen néz ki. Van benne szalonna is? Na, hogy van benne szalonna. Na. És tányért nem kapunk? Hát ott a tál. Na és inni mit tiszta? Talán egy pohár tejet. Na, az nincs. Nem jött haza a kecske. Már megint elcsavargott valahová az az átkozott dög. Tessék? Mondom, nem jött haza a kecske. Ja, kifelejtettem a sót. Már megint elcsavargott az az átkozott dög. Aha. Na és akkor mit lehet inni? Van Rétl és van Branton. Nagyon szívesen innék egy rétlt, de nem tudom, mi az. És sajnos egyetlen szót sem értek abból, amit mond. Hát még ilyet. Nem érted a saját országod nyelvét? Szégyeld magad, felség. A Rétl vörösbor, a Branton pálinka. Vagy úgy. Akkor vörösbort fogadós. Jó. És pálinkát is. Van encián? Kaphattok azt is. Akkor hozz gyorsan. Már Pertuban vagyunk. Na, megvan minden? Nem, még nem. Fogadós úr, lakhatnánk magánál pár napig? Lakni? Jaj, ez nagyon jó ötlet. A fönt van éppen hely, de a szobát nektek kell takarítani. Igen, kitakarítjuk. Az akkor jó. Mikor a papust elkísértem a vadászatokra, napokig laktunk ilyen fogadókban. Akkor még a reggelit is én készítettem. Igen. Hallottam, hogy egy tökéletes háziasszony veszett el benned. Nem veszett el. Felség, jelentem, a vihar véget ért. Tényleg? Igen. Gyorsan elment. Valóban. Nézd, szivárvány. Hol? Ott. Igen, a Kárvendel fölött. Elnézést, bocsánat, felség. A vezető úgy gondolja, hogy nem sokára indulni kell haza, hogy sötétedés előtt megérkezzünk. Akkor csak maga megy vele. Mi egy pár napig itt maradunk fent. Hogy itt fenn, ebben a primitív kunyhóban? És intézkedjék rögtön, hogy néhány holmit hozzanak fel nekünk. És Bökl, a maga felelőssége, hogy senki ne zavarjon bennünket. De felség, hiszen itt még víz sincs. De van pálinka. Proszit, ezredes úr. Proszit, felség. Igyék csak, hogy legyen ereje a visszaúthoz. Proszit, felség. Felség? Bökl, megbolondult. Inkognitóban vagyunk itt. Elnézést. Úgy búcsúzzon el, ahogy itt szokás. Igen, és... Na, mi van, már mész? Igen. Hát akkor grüszi. Szóval, grüszi. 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 Olyan boldog vagyok, hogy itt töltünk pár napot. Egyszer végre úgy élünk, mint a többi ember. Igen, én is örülök. Jaj, nagyon jó lesz. Tudod,
Tudod mit? Holnap egész korán fölkelünk. A reggel a legszebb a hegyekben. Igen, tudom. Gyere ki! Esett a hó! Esett a hó? Te! Tényleg, nyár közepén. Hát ilyen bizony nincs Possenhofenben. Nincs bizony. Gyere, hógolyozzunk! Ez a hegyi levegő. Nagyon finom. Látod? Azt szeretném, ha mindig ilyen lennél. Nem foglalkoznál se a kormányzással, se a politikával. Te nem lennél császár. És én nem lennék császárné. Csak egy tökéletes kis háziasszony. Igen. Istenem, de sok dolgom van még. Mondd csak, miért köpködöd össze? Mert így kell. Thomas mutatta meg Possenhofenben. És minél nagyobbat köpünk, annál fényesebb a cipő. No, ezt nem mondjuk el a mamának. Nem, hát ez a mi titkunk. Nos, gróf úr, mi minden történt a távollétünk alatt? Felség. Felséged elutazásának híre futótűzként terjedt el a bécsi lakosság körében. Előre látható volt. Arról beszélnek, hogy visszavonhatatlan szakadás történt a felséges asszony és Zsófia főhercegasszony között. És mit tettek, hogy ezt a hírt megcáfolják? Véleményem szerint az ilyen híreszteléseknek úgy lehet elejét venni, hogy felséged minél előbb mutatkozik a nyilvánosság előtt a két legkegyelmesebb hölgy társaságában. Excellenciádnak igaza van. Azt hiszem, nincs minden rendben. Nos, ez majd kiderül holnap a magyar küldöttség fogadásakor. Megesküdtem volna, hogy a császárné egyedül jön. Én is. Maradjatok csendben. Látod, hogy minden csak pletyka volt. Nyoma sincs a két asszony ellenségeskedésének. Beszéltél már anyáddal? Igen, de eredmény nélkül. Sejtettem. Ha hazamegyünk, minden marad a régiben. Azt mondta, inkább elhagyja a kastélyt, de nem adja át a gyereknevelését senkinek. És te mit válaszoltál? Nem tudtam, hogy mit mondjak. Majd én megmondom neked. Maradjon ő. De én elmegyek. Örökre. Sziszi, már elfelejtetted, milyen boldogok voltunk egy pár napja? Nem felejtettem el.
De úgy tűnik, mi nem lehetünk sokáig boldogok. Ez a mi sorsunk. A cipőket bepakolták? Nem, grófnő. Hát akkor siessenek. Ez is jön, grófnő. Igen, ez is jön, és az a rózsaszín is. Igen. Szóval azért jöttél Bécsbe, hogy jelenetet rendezz? Nem, Zsófia. Csak hogy beszéljek veled. Hogy úgy beszéljünk, mint anya az anyával. Zsófia, én nem felejtettem el a gyerekkorunkat. Nálam senki sem tudja jobban, hogy te igazán jólelkű ember vagy, és hogy csak az élet és ezek a politikai viszonyok tettek ilyen keményé. Neked egész életedben harcolnod kellett a céljaidért, a gyerekedért. Ferenc József miatt lemondtál a trónról, és mindent megtettél, hogy boldoggá tedd őt. Ezért, Zsófia, nem szabad megzavarnod a legnagyobb boldogságát, a felesége igaz szerelmét. Sziszi Ferencet végtelenül szereti, ezért hálásnak kell lenned. Nincs igazam? Kedves Ludovika, nehogy azt hidd, hogy én nem szeretem Sziszit, és hogy nem ismerem, nem becsülöm a jó tulajdonságait. A kis Zsófia nevelését nem azért vettem át, hogy bántsam Sziszit, hanem mert az a véleményem, hogy Sziszi még maga is gyermek. És a mi korunkban lévő nők jobban értenek a gyerekneveléshez. A gyermeknek az anyjánál a helye. És a császárnénak a császár mellett. Ferenc Józsefnek a jövőben sokat kell utaznia országa érdekében, és Sziszinek mellette a helye. Nem zárkózhat be a gyerekszobába. Hát persze, de az egyik nem zárja ki a másikat. Zsófia, kérlek, légy most okos, és ne csinálj hibát. Most nem hagyhatsz cserben. Most szükségem van minden erőmre, minden idegszálamra. Miklós cár bele akar kényszeríteni egy háborúba, amelyet én nem akarok, és nem is szabad elindítanom. Franciaország is a nyakamra teszi a kést. Szükségem van rád, Sziszi. Kell a segítséged. Kell a tanácsod. Hiszen láttam a magyaroknál is. A te megértésed erősebb volt, mint az én hadseregem a tábornokaival együtt. Nélküled nem jött volna létre a kiegyezés. És nélküled soha nem lennék magyar király. Csak a koronázásról beszélsz, és a politikáról. De a gyerekünkről nem. Csak a császárnét látod bennem, és nem a gyereked anyját. Nincs igazad. Ezek az ország számára nagyon fontos dolgok. Mit akar? Felséged főhadsegédje kéri, hogy emlékeztethesse felségedet. A magyar küldöttség fogadása fél óra múlva kezdődik. Igen, mondja meg a grófnak, hogy megyek. Sziszi, neked is még el kell készülnöd. Ne számíts a megjelenésemre. Én pillanatnyilag nem vagyok képes részt venni a fogadáson. De hát ilyet nem tehetsz velem. Tudod, hogy mit jelent számunkra ez a fogadás? Számomra semmit nem jelent. Sziszi, te Ausztria császárnéja vagy. Ezt ne felejtsd el. És most bocsáss meg, kérlek, mennem kell. Viszontlátásra. Élj boldogul.
Felség, az útiládákat bepakoltuk, és kérdezem, mikor óhajt felséged elindulni? Még ebben az órában. De kérem, hagyjon most magamra. Gyula, igen. Épp most tudtam meg, hogy a császárné nem vesz részt a fogadásunkon, és még ebben az órában elutazik. Ez nem lehet igaz, ez biztos csak pletyka. Sajnos nem. Bizalmasan Belgárd grófnő mondta nekem. Újabban surlódás van közte és a főhercegasszony között. A gyerek miatt. Azonnal beszélnem kell a császárnéval. Igen, és mégis hogy képzeled? Oda megyek hozzá. Te ki ismered itt magad, vezess! Tehát nem mehetsz oda bejelentés nélkül? Meg kell kockáztatnom. Nagyon nagy a tét. Kérlek, vezess hozzá. Gyerünk! Felség, bocsásson meg, hogy zavarok, Andrássy gróf van itt. Andrássy gróf? Igen, esedezve kér öntől egy percet. Nem mondta neki, hogy most nem vagyok olyan állapotban, hogy bárkit is fogadjak? Dehogy nem, felség, de a gróf hajthatatlan. Kérhetem a grófot. Ő felsége kéreti önt. Felség, kérem a bocsánatát, amiért így betörtem önhöz. De épp most közölték velem, hogy felséged nem vesz részt a magyar küldöttség fogadásán. Megvannak az okaim, amiért így döntöttem. Felség, biztos vagyok benne, hogy ezek súlyos okok. De kérnem kell felségedet, hogy változtassa meg a döntését. Sajnos nem tehetem. Felség, a magyar nép Mária Terézia óta vár egy olyan emberre, egy olyan királyra ebből a császári házból, akiben megbízhat. Aki képviseli az érdekeit. Mi most nem Ausztria császárához jöttünk, hanem jövendő királynénkhoz. Ezért kell felségednek részt vennie a fogadáson. Akkor is, ha ez felségednek hatalmas áldozat. Andrássy gróf, ne erőltesse tovább a dolgot, képtelen vagyok. Mama. No, Sisi. Mit csináljak? Mit csináljak? Igen. Nehéz, gyermekem. De éppen most nem hagyhatod el a férjedet. Különösen azért nem, mert szeret. Neked feladatod van, ezért erősnek kell lenned, és le kell győznöd önmagad. Nos, jön? Nem. Összegyűlt a küldöttség? Igenis, felség. De a felséges asszony még nincs itt. A felséges asszony nem vesz részt a fogadáson. Van felségednek további parancsa? Nincs. Sisi.
Annyira boldog vagyok, hogy itt vagy. És boldog vagyok, mert örömhírt mondhatok neked. Mama belátta, hogy a gyereknek az anyjánál a helye. Ez igaz? Igen. Már el is rendelte, hogy a gyerekszobát helyezzék vissza. Ki rendelte ezt el? Ő császári fensége. Zsófia, hát mégis megtetted. Ő felsége a császár! Ő felsége a császárné! Üdvözlöm a magyar nép küldötteit, és köszöntöm őket Bécsben. Felség. A magyar nép, amelynek nevében most én beszélhetek, azt kívánja, hogy a felséges asszony is vegyen részt a koronázáson, és ugyanazon a napon koronázzák Magyarország királynéjává. Egyetértek a kívánsággal, hisz összecseng az én kívánságommal. Hálás vagyok a sorsnak, hogy olyan asszonyt adott, aki isteni tehetségével képes megnyerni a népek szívét. Ezért a császárnét arra kérem, válaszoljon a magyar küldöttség a magyar nép kérésére. Nagy örömmel teljesítem a kívánságukat. Kérem, adják át a magyar népnek legőszintébb köszönetemet és legszívélyesebb üdvözletemet. Már most örülök a napnak, mikor meglátogathatom Magyarországot. Éljen! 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 Kedves barátaim! Magyarország minden megyéjéből eljöttek az egyszerű emberek, hogy a magukkal hozott földből dombot építsenek, amelyen jövendő királynénk leteszi a hűségesküjét. Isten áldja a mi jövendő királyunkat, szeretett Magyarországunkat és e szent földet is. Isten áldja királynénkat, szeretett hazánkat és szent földünket. Milyen végtelen ez az ország. Mintha az ég ígérne. A jó Istenig. Ezt az országot te meghódítottad. A szíveddel.
Nézd ezeket a csordákat. Éppen olyanok, mint Dr. Falk képeim. És ott a ménes. Hallod, hogy gágognak a libák?
Esküszöm a mindenható Istenre, hogy a magyar földet ellenségeitől megvédem. Jöjjenek bár délről, északról, nyugatról, vagy keletről. Magyarország királynéjaként ígérem, teljesítem kötelességem országommal szemben. Engem a nép szeretete emelt a királynéjává. Ugyanezen szeretettel fogok közeledni a néphez, és mindent megteszek, hogy a magyarok boldogok legyenek. Mindent meg fogok tenni, ami hatalmamban áll, hogy a magyar nemzetet boldoggá tegyem.